Üdvözlök mindenkit, aki ide tévedt a videóhoz. Sokan mondták már, hogy Magyarországon sosem lehet igazán nagyot álmodni. Hogy az ilyen dolgok csak a filmekben léteznek. Én hiszek abban, hogy ha elég ember hisz ugyanabban a dologban, akkor az valóra válik. Ezért jött az ötlet, hogy építsünk egy mini tornyot nem Párizsban, hanem itt, Magyarországon. Nem kicsiben és nem is egyedül. Ez a torony mindannyiunké lehet. Az eredeti terv 8 méteres. De tudjátok mit? Miért ne álmodnánk még nagyobban? Miért ne lehetne ez a legnagyobb mini Eiffel torony egész Magyarországon? 12 méter, 15, vagy akár 20, vagy attól is nagyobb. Annyi, amennyit az emberek összefogásából meg lehet építeni. Mert itt nincs felső határ. A határt csak mi szabjuk meg, minden forint számít. Minden egyes támogatás hozzátesz egy új téglát ahhoz, amit együtt építünk. És hogy ne csak szó maradjon. Minden adományozó neve felkerül egy hatalmas kőtáblára, ami ott fog állni a torony mellett, örökre. Minden 5000 forint feletti támogató pedig személyes meghívót kap a megnyitó ünnepségre. Mert ti nem csak támogatók lesztek, hanem az álom részei. A legszebb ebben, hogy nem csak pénzzel lehet segíteni. Ha feliratkozol a csatornára, ha nyomsz egy lájkot, ha végignézed a videót, akkor te is hozzájárulsz, hogy minél több emberhez eljusson ez a történet. Ha feliratkozol, akkor folyamat figyelemmel kísérheted az építés folyamatait. Mert ez nem csak egy építmény. Ez egy üzenet, hogy a magyar emberek is össze tudnak fogni és létrehozni valamit, amit a világ is megcsodálhat. Ez a torony az összefogás jelképe. A 4 Fund portálon minden adomány nyomon követhető. Mikor, mennyi, honnan érkezett. Teljesen átlátható. Mert ez az egész nem a pénzről szól, hanem az összefogás erejéről. Lehet, hogy most még csak álom. De ha elég ember hisz benne, ez az álom valóra válik. És akkor nem csak egy torony fog állni valahol Magyarországon, hanem egy zsákét. Annak, hogy együtt tényleg bármit meg tudunk csinálni. A mini Eiffel torony a miénk lesz. A mi országunké, a mi közösségünké, a mi gyerekeinké, akik majd felnéznek rá és azt mondják. Ezt mi építettük. Együtt. Ha tetszik az álom, nézd meg a 4 Fund oldalt, hozd meg a videót. És ha teheted, támogasd akár egy 1000-essel. Mert minden forint egy tégla. És minden név egy emlék, ami örökre ott marad. Közös erővel. Közös hittel. Közös szívvel.